Tejfej mellett. Gergő és Attila. Igen. Gergő belejött. Igen. Nem sokon múlik, srácok. Rá kell készülni erre a trükkre. Az majdnem meg volt. Csabi addig halál nyugodtan feljön, szóval már ott is tart az utolsó trükknél mind a három srác. Egy, kettő, három. Gergő, megvan! Ki lesz a második vajon? És... ki lesz vajon az ezüstérmes itt a Kendama bajnokság speed kategóriájában, ahol a leggyorsabban kell végrehajtani ezt a 9 trükköt. 1, 2, 3, és Hudák Csaba az ezüstérmes!